Szia, Zsán! Csókolom, Zsán! Mit keres itt az Egressy utcában? 3 nap múlva Párizsba megyek. Vásárolok. Veszek pár ajándékot, pólókat, könyveket, bort. Mit csinálsz ma este? Nem jössz el hozzánk? Nem tudom, sok dolgom van. Szívesen segítek. Köszönöm, nagyon kedves vagy. Mindjárt találkozom Annával, ő segít. Hány órakor és hol találkoznak? Az operaház előtt 4 órakor. Hány óra van? 10 perc múlva 4. Akkor megyek. Már ott a buszom. Szia, este várunk! Csókolom! Hello! Szia, Zsán! Hello! Szia, Zsán! Csókolom, Zsán! Mit keres itt az Egressy utcában? Csókolom, Zsán! Mit keres itt az Egressy utcában? 3 nap múlva Párizsba megyek. Vásárolok. Veszek pár ajándékot, pólókat, könyveket, bort. Három nap múlva Párizsba megyek. Vásárolok. Veszek pár ajándékot, pólókat, könyveket, bort. Mit csinálsz ma este? Nem jössz el hozzánk? Mit csinálsz ma este? Nem jössz el hozzánk? Nem tudom, sok dolgom van. Nem tudom, sok dolgom van. Szívesen segítek. Köszönöm, nagyon kedves vagy. Mindjárt találkozom Annával, ő segít. Szívesen segítek. Köszönöm, nagyon kedves vagy. Mindjárt találkozom Annával, ő segít. Hány órakor és hol találkoznak? Az operaház előtt 4 órakor. Hány óra van? Hány órakor és hol találkoznak? Az operaház előtt 4 órakor. Hány óra van? 10 perc múlva 4. Akkor megyek. Már ott a buszom. Tíz perc múlva 4. Akkor megyek. Már ott a buszom. Szia, este várunk! Csókolom! Szia, este várunk! Csókolom! Hány óra van? 10 perc múlva 4 óra. Hány óra van? 5 perc múlva fél 6. Hány óra van? 20 perc múlva 7 óra. Most 5 óra 20 perc van. A vonat Párizsból 5 óra 35 perckor érkezik. Mikor jön a vonat? Hány perc múlva jön a vonat? Tizenöt perc múlva. Ma hétfő van. Csütörtökön Géza Berlinbe megy. Hétfő. Kedd. Szerda. Csütörtök. Mikor megy Géza Berlinbe? Hány nap múlva megy Géza Berlinbe? Három nap múlva.
Jean nem az operaház előtt, és nem 4-kor találkozik Annával. Hol és mikor találkozik Jean Annával? A Szépművészeti Múzeum előtt 3-kor. A Mátyás templom előtt 10-kor. Az uszoda előtt 7-kor. Szia, Jean! Gyere be! Szia! Minden rendben van? Igen, készen vagyok mindennel. Nagyon jó. Fáradt vagy? Nem szeretek vásárolni. Nem szeretsz vásárolni? Én nagyon szeretek. Ez sajnos igaz. Zsuzsika nagyon szeret vásárolni. És ez nagyon sokba kerül nekem. Szia, Jean! Gyere be! Szia! Minden rendben van? Szia, Jean! Gyere be! Szia! Minden rendben van? Igen, készen vagyok mindennel. Nagyon jó. Fáradt vagy? Igen, készen vagyok mindennel. Nagyon jó. Fáradt vagy? Nem szeretek vásárolni. Nem szeretsz vásárolni? Én nagyon szeretek. Nem szeretek vásárolni. Nem szeretsz vásárolni? Én nagyon szeretek. Ez sajnos igaz. Zsuzsika nagyon szeret vásárolni. És ez nagyon sokba kerül nekem. Ez sajnos igaz. Zsuzsika nagyon szeret vásárolni. És ez nagyon sokba kerül nekem. Oszkár tanul. Oszkár fizikát tanul. Oszkár a fizikát tanulja. Mikor indul a géped? Reggel 7-kor. Anyu! Szia, Jean! Te is itt vagy. Szia, Oszkár. Mit csinálsz? Fizikát tanulok, sajnos. Sajnos. Miért? Nem szereted a fizikát? Nem. Melyik a kedvenc tantárgyad? A torna. Azt nagyon szeretem. Gyönyörű, fiam, mondhatom. A torna. Jaj, Zsuzsa, ez csak vicc volt. Mikor indul a géped? Reggel 7-kor.
Mikor indul a géped? Reggel 7-kor. Anyu! Szia, Zsán! Anyu! Szia, Zsán! Te is itt vagy. Szia, Oszkár. Mit csinálsz? Fizikát tanulok, sajnos. Te is itt vagy. Szia, Oszkár. Mit csinálsz? Fizikát tanulok, sajnos. Sajnos. Miért? Nem szereted a fizikát? Nem. Sajnos. Miért? Nem szereted a fizikát? Nem. Melyik a kedvenc tantárgyad? A torna. Azt nagyon szeretem. Melyik a kedvenc tantárgyad? A torna. Azt nagyon szeretem. Gyönyörű, fiam, mondhatom. A torna. Jaj, Zsuzsa, ez csak vicc volt. Gyönyörű, fiam, mondhatom. A torna. Jaj, Zsuzsa, ez csak vicc volt. Zene. Rockzene. Népzene. Néptánc. Rockénekes. Zenekar. Zeneszerző. Hanglemez. Író. Festő. Kép. Jean-Pierre. Virginie. Annette. Mik ezek? Ajándékok. Csütörtökön Párizsba megyek. Ez milyen lemez? Népzene. Szereted a magyar zenét? Igen. Ki a kedvenc magyar zeneszerződ? Látod, Bartók. De a népzenét is szeretem. És ki a kedvenc magyar festőd? Ripő Rónai. Ripő Rónai nekem is tetszik. Ez a kedvenc képem. Gyönyörű. Nekem pedig ez. Justine. Jean-Pierre. Virginie. Annette. Mik ezek?
Ajándékok. Csütörtökön Párizsba megyek. Mik ezek? Ajándékok. Csütörtökön Párizsba megyek. Ez milyen lemez? Népzene. Ez milyen lemez? Népzene. Szereted a magyar zenét? Igen. Szereted a magyar zenét? Igen. Ki a kedvenc magyar zeneszerződ? Látod, Bartók. De a népzenét is szeretem. Ki a kedvenc magyar zeneszerződ? Látod, Bartók. De a népzenét is szeretem. És ki a kedvenc magyar festőd? Ripő Rónai. Ripper Rónai nekem is tetszik. És ki a kedvenc magyar festőd? Ripő Rónai. Ripper Rónai nekem is tetszik. Ez a kedvenc képem. Gyönyörű. Nekem pedig ez. Ez a kedvenc képem. Gyönyörű. Nekem pedig ez. Nekem pedig ez. Kinek tetszik a kép? Oszkárnak tetszik a kép. Neki tetszik a kép. Zsán, kér bort? Igen, kérek. Drágám, te kérsz bort? Igen, kérek. Oszkár? Én vizet kérek. Oszkár, kérem a kenyeret. Tessék. Kér kenyeret? Igen, kérek. Itt a leves. Drágám, kéred a kenyeret? Igen, köszönöm. Tessék. Gulyás. A kedvencem. Zsán, kér bort? Igen, kérek. Zsán, kér bort? Igen, kérek. Drágám, te kérsz bort? Igen, kérek. Drágám, te kérsz bort? Igen, kérek.
Oszkár? Én vizet kérek. Oszkár? Én vizet kérek. Oszkár, kérem a kenyeret. Tessék. Oszkár, kérem a kenyeret. Tessék. Kér kenyeret? Igen, kérek. Kér kenyeret? Igen, kérek. Itt a leves. Drágám, kéred a kenyeret? Igen, köszönöm. Itt a leves. Drágám, kéred a kenyeret? Igen, köszönöm. Tessék. Gulyás. A kedvencem. Gulyás. A kedvencem. Kérem, kéred, kéri, kérjük, kéritek, kérik. Csütörtök. Szerda. Kedd. Ma péntek van. Vasárnap Zsán nem volt otthon. Kirándulni volt. Voltam. Voltál. Volt. Voltunk. Voltatok. Voltak. Hol voltál vasárnap? Nem voltál otthon. Igen, kirándulni voltam. Igen, kivel? Attillával, Edével és Annával. Ede is veletek volt. Igen, nagyon aranyos volt. Sárga zokni, rövid nadrág és sapka. Sportos és elegáns. És Attila? Tetszik neked, nem? Tetszik. Mi a baj? Neki már van barátnője. Értem. Szegény Zsán. Hol voltál vasárnap? Nem voltál otthon. Igen, kirándulni voltam. Hol voltál vasárnap? Nem voltál otthon. Igen, kirándulni voltam. Igen, kivel? Attillával, Edével és Annával. Ede is veletek volt. Igen, kivel? Attillával, Edével és Annával. Ede is veletek volt. Igen, nagyon aranyos volt. Sárga zokni, rövid nadrág és sapka. Sportos és elegáns. Igen, nagyon aranyos volt. Sárga zokni, rövid nadrág és sapka. Sportos és elegáns. És Attila? Tetszik neked, nem? Tetszik.
És Attila? Tetszik neked, nem? Tetszik. Mi a baj? Neki már van barátnője. Értem. Szegény Jean. Mi a baj? Neki már van barátnője. Értem. Szegény Jean.